Mehetünk? Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Isten hozta kigyelmeteket. Mivel ma sem Morpheus, sem Neo nem ért rá, így nekem jutott a megtiszteltetés, hogy egy darabon elkalózuljam önöket a valóság sivatagába. Arra gondoltam, hogy egy kicsit képbe kerüljünk, hogy egyáltalán milyenek az én könyveim, meg az előadásaim. Elhoztam magammal a könyveimet, és itt is azok közül is a legújabbat. A címe Viszonyulások, az első V betű zárójelbe van téve, tehát iszonyulásoknak is olvasható. És egy rövid kis idézetet szeretnék felolvasni, ez a második kötete. Tehát a második kötetből egy rövid kis idézetet szeretnék felolvasni. Dévényi Istvántól való a következő idézet. Ez a kapitalizmus, ez most olyan, minthogyha egy percenként fel kéne állnod 100 métert futni, és mindig gyorsabban. Ha már ugyanúgy futottad le, mint az előzőt, akkor az már kudarc. Sőt, rosszabb, mert folyamatosan javulnia kell az eredményeidnek. És hogyha nem javul akkorát az eredményed, mint az előző futamban, na az is rossz. Már akkor is pánik van, dobálják a részvényeket. Talán elsőre kicsit furcsának tűnhet, hogy a zöld átállás témaköréhez hogy jön ez, de majd meg fogják érteni, hogy miért. A másik kötetből pedig egy rövid kis, amolyan tanítás jellegű történet. A címe Igazság vagy valóság. A szamár azt mondta a tigrisnek, a fű kék. A tigris azt felelte, nem, a fű zöld. A vita elmérgesedett, és mindketten úgy döntöttek, hogy döntő bíróság elé viszik az ügyet, és az oroszlánhoz fordultak. Ahogy közeledtek a trónján ülő oroszlánhoz, a szamár kiabálni kezdett. Felség, nem igaz, hogy a fű kék? Az oroszlán így válaszolt. Ha te elhiszed, hogy igaz, akkor a fű kék. A szamár előre tört, és így folytatta. A tigris nem ért velem egyet, ellentmond nekem, és bosszant engem. Kérlek, büntessétek meg őt. A király ekkor kijelentette. A tigris 3 napos hallgatással lesz büntetve. A szamár örömében felugrott, és elégedetten ismételgette tovább. A fű kék, a fű kék. A tigris megkérdezte az oroszlánt. Felség, miért büntettél meg engem? Elvégre a fű zöld. Az oroszlán így válaszolt. Te tudtad, és láttad, hogy a fű zöld. A tigris megkérdezte. Miért büntetsz engem? Az oroszlán így válaszolt. Ennek semmi köze ahhoz, hogy a fű kék vagy zöld. A büntetés az, hogy megalázó egy ilyen bátor, intelligens teremtménynek, mint te, az időt vesztegetni egy szamárral való vitatkozásra, és különben is. Csak azért jöttél és zaklattál ezzel a kérdéssel, hogy megerősíts valamit, amiről már tudtad, hogy igaz. A legnagyobb időpocsékolás a bolonddal és fanatikussal vitatkozni, akit nem érdekel az igazság vagy a valóság, csak a hite és az illúziói győzelme. Soha ne vesztegessük az időt olyan vitákra, amelyeknek nincs értelme. Vannak emberek, akik képtelenek megérteni, hiába mutatnak be neki minden bizonyítékot. Mások, akiket elvakít az ego, a gyűlölet és a harag, és az egyetlen dolog, amit akarnak, hogy igazuk legyen, még akkor is, ha nincs igazuk. Mai előadásunknak a címéül azt adtam, hogy zöld átállás, zöld átvágás. És néhány szolgálati közleményt előre kell bocsátanom. A könyveimben, előadásaimban a számunkra legyártott létmintázatokkal és a közlésrendszereinkkel szoktam foglalkozni. A mai előadásban is ezt teszem. Tehát aki azt várja, hogy most arról lesz szó, hogy a belső égésű motoros autó a jobb vagy a villamos hajtásláncú, az rossz előadásra ült be, mert ma nem erről lesz szó. Zöld átállás, zöld átvágás. Alcím, amikor Észisten tudomány nevű vallása nagyon messzire rúgja el a pöttyöst. És hát minden előadásomban beszoktam tenni az elején egy idézetet is, ahogy láthatták a könyvben is rengeteg idézet van, természetesen nem öncélúan. Én nem vagyok ismert közszereplő, ezért olyan embereket hívtam segítségül, akiket az emberek ismernek, vagy
azt hiszik, hogy ismernek, mert véleményformáló emberek, közszereplők, és ha nekem nem hisznek, talán majd nekik hisznek. Rendhagyó módon most egy saját idézetet tettem ide, ez így szól: az élet nagy dolgait illetően az úgynevezett gombnyomásos megoldás soha nem működik. Majd meg fogják látni, hogy most sem. Ha Istent játszó percemberkék úgy döntenek, azt akarják, hogy mégis működjön, az kivétel nélkül mindig katasztrofális következményekkel jár. Arra kérek mindenkit, hogy amit itt ma hall, gondolatban mindig tegye hozzá, hogy a jelenlegi tudásunk szerint, tehát a jelenlegi műszaki, technológiai, egyéb képességeink szerint, és ami nagyon fontos, az eddigi történések alapján. Ez később majd mind értelmet fog nyerni. Nézzük, hogy nagyjából egészéből miről lesz szó. Néhány címszó: globális átverés. Ez a harc lesz a végső, ugye ez a internacionáléból egy sor, tehát ebből is látszik, hogy szerzőnk ugye nem ma kezdett a húrok pöngetésébe. Az aktuális mumus, valóságjóslás, Dino Juice, ne akart tudni, ez így biztosan nem fog menni. Szó lesz a fosszilis üzemanyagról, a világuralmi módszertanról, az ember által okozott klímaváltozásról, és még sok minden másról is. Az előadás ilyen kis szakaszokra van bontva, és minden szakasz elejére, mivel ezek elég komoly, néha feszültségkeltő témák, próbáltam egy-egy ilyen kis humoros bevezető ábrát tenni, és mindjárt pofáruk bennünket, ugye a sokak által ismert karbonlábnyom. Ahogy az ember mindenféle ellenállás nélkül süllyedt le fogyasztóvá, most úgy süllyed le szén-dioxid kibocsátóvá, eddigi létezésének értelmét a fogyasztásának mennyisége adta, most pedig ezzel ellentétesen a minél alacsonyabb karbon kibocsátása az erkölcsi fokmérő. Az pedig, hogy a két létforma logikailag teljesen ellentmond egymásnak, és hogy mindkettőt ugyanaz az erő kényszeríti rá, az a legkevésbé sem zavarja. Nem ártana ezen elgondolkodni mindannyiunknak. Egyre több emberben olyan gondolat formálódik meg, hogy egy globális átverés áldozatai vagyunk. A számunkra legyártott létmintázatoknak, kommunikációs paneleknek és narratíváknak, vagyis elbeszélési módoknak köszönhetően úgynevezett globális felmelegedésként immáron az átlagember, a tömegember, a fogyasztó számára is átélhető közvetlen valósággá, de lehet, hogy pontosabb, ha úgy fogalmazunk, válsággá tették az úgynevezett klímaváltozást. Ha a megengedőbben fogalmazok, akkor azt mondom, hogy válsággá vált a klímaváltozás, de én inkább az előbbi variációra szavaznék. Bármilyen hihetetlen is, hölgyem és uraim, ez a mostani emberiség, azért mondom így, mert vannak olyanok, akik szerint már mi vagyunk a 7. emberiség, előttünk még volt 6 másik, ezt nem tudom, de ez a mostani földi élet, ami most létezik, az elmúlt 500 millió évben nem kevesebb, mint 5 úgynevezett kihalási eseményen ment keresztül, és a bolygónkon ma is van élet. Ugye minden egyes ilyen kihalási esemény során az akkor élő fajok döntő többsége örökre eltűnt, és ennek az 500 millió éves korszaknak a túlnyomó részében magasabb volt, jóval magasabb volt a Föld átlag hőmérséklete, mint ma. Fölmerül ennek kapcsán egy nagyon fontos kérdés, hogy ki maradhat életben. Az, aki a legerősebb? Az, aki a legjobb harcos? Az, aki a leggazdagabb, vagy a legokosabb, vagy a legszorgalmasabb? Nem. Az, aki a legjobban tud alkalmazkodni a változásokhoz. Hogyan tudunk alkalmazkodni a változásokhoz? Tudnunk kell elbeszélni, megbeszélni a problémát, a változást. Ha ezt megtettük, akkor működőképes megoldásokat kell kidolgoznunk arra, hogy alkalmazkodni tudjunk ezekhez a környezeti változásokhoz. Hogyan tudjuk ezt megtenni? Az oktatással. Az oktatás az nem kevesebb, mint a nemzedékek közötti tudásátadás folytonossága. Nagyon fontos, hölgyeim és uraim, a legfontosabb. A ma használatos narratívák vagy elbeszélési módok, létmintázatok és kommunikációs panelek, a tudatipar és a közvetítő hatalom, tehát a média hatható segítségével rendszerint a háttérből rejtve irányító globális hatalmi elit a politikai osztály érdekeit szolgálják. Ez fokozottan igaz a zöld átállás nevű, nem is tudom hirtelen mi a jó szó, iparág vagy üzletágra.
Hogyan működik ez a világhatalmi módszertan? Önkényesen kiragadnak egyetlen tényezőt, és mindenféle bizonyíték nélkül mindent erre az egyetlen tényezőre, esetünkben a szén-dioxidra vezetnek vissza. A klímaváltozás egyetlen kiváltó oka az ember, pontosabban az ember által használt globális energetikai technológia. A legfontosabb ok a légkör szén-dioxid tartalmának a fosszilis energiahordozók elégetéséből származó növekedése, ezért aztán azonnal fel kell számolni minden erre épülő tevékenységet. Hogy ennek a gyakorlati realitása nulla, az nem érdekes. Ma tehát ez az uralkodó narratíva, ez valójában nem környezetvédelem, sokkal inkább egy rejtett, következésképpen ellenőrizhetetlen, brutális hatalmi konstrukció. Az emberiség érdekei helyett egyfajta globális adóztatás, karbonkvóta, ugye hallottuk már ezt a kifejezést, tehát karbonkvóta kidolgozásával, a tudomány és a politika felhasználásával a bankárkaszt, a pénzhatalom érdekeit szolgálják. Nagyon gyakran szoktam hivatkozni az eredeti legelső 1984-es James Cameron féle Terminátor című filmre. Aki nem látta, nézze meg. Nekünk magyaroknak nagyon fontos ez a film, mert olyan párbeszédek vannak benne, ami egészen döbbenetes párhuzamokat mutat a magyarság jelenlegi létezésével. Az a fajta módszertan, amelyet ma a világunkban megpróbálnak ráerőltetni az emberiségre, szintén félelmetes párhuzamokat mutat. Ugye nem tudom, ki látta önök közül a filmet, ugye van egy jelenet, amikor a Terminátor a bárba megpróbálja megölni Sarah Connort, de ugye Reese, akit a jövőből visszaküldtek, hogy védje meg, kisegíti, és egy kocsival menekülnek. És az autóba elhangzik egy nagyon-nagyon fontos párbeszéd, ami erre is tökéletesen ráillik, de a magyarság jelenlegi helyzetére is tökéletesen ráillik. A Sárember kora első kötetének a hátsó borítójára én betettem ezt a párhuzamot, és nem tudom, mennyire látszik messziről, bizonyos részek ebbe félkövéren ki vannak emelve, de érdemes elolvasni az egészet, és alatta van egy bekezdés Eva Maria Barkinak azt hiszem a 2015-ös Szitja találkozón mondott beszédéből. Ha ezt a filmbéli párbeszédet, illetve az ügyvédnőnek a kis idézetét elolvassa valaki, akkor egyszerűen nem lehet nem gondolkodóba esni, mert azonnal lejön, hogy itt gyakorlatilag rólunk is van szó. Félelmetes dolgok ezek. Megint egy kis feszültségoldás. Azt mondják, a marhák károsak a környezetre, csak növényeket esznek és finganak, pont úgy, mint a vegánok. A vegánoknak csak annyit, hogy tessék megnézni az ember fogazatát, minden evő. Na most a széndioxid, ugye aktuálisan kikiáltott mumus a széndioxid. A széndioxiddal vigyázni kell, hölgyeim és uraim, mert nagyon érdekes gáz. A Föld légköre 0,4% tartalmaz széndioxidot. Egy ennél jóval magasabb széndioxid koncentrációi légkört el sem tudnánk viselni. Ha ezt a 0,4% széndioxid tartalmat a felére csökkentenénk, a földi növényzet kipusztulásnak indul. Mert ugye csökkenteni kell a széndioxid kibocsátást. Ugye a bolygónk légköri nyomásánál már 1%-os széndioxid szint is álmosságot okoz, 10%-nál megfulladnánk, mindegy mennyi oxigén van a légkörben. Igen, ám csak, hogy van egy kis gond, ugyanis a Föld légkörében van egy másik üvegházhatású gáz is, méghozzá nagyságrendekkel nagyobb mennyiségben, ez pedig a vízgőz. Érdekes módon a vízgőz miatt senki nem veri félre a harangot, és a vízgőzt tegyük el ide hátra, mert majd még a későbbiekben lesz jelentősége. Miskolci Ferenc légkörfizikus nevét kell e tekintetben megemlítenünk, aki a NASA-nál dolgozott, és már nem dolgozik a NASA-nál, ugyanis ő kiszámolta, hogy nem a széndioxid okozza a felmelegedést. Vannak viták az ő dolgozatáról, minden esetre azt azért nem árt, ha leszögezzük, itt fehérrel ki is emeltem, a teljes bioszféra, az élővilág a széndioxidra épül. Oké? 2022. június 3-án az Új Egyenlőség, Pogácsa Zoltán közgazdász a vezetője, talán önök is ismerik a nevét,
rendez időről időre ilyen közbeszélgetéseket, és Holoda Attila energetikai szakértőt hívták meg erre a beszélgetésre, ahol több más egyéb dolog mellett megkérdezték, hogy a jelenleg ismert készletek, a jelenlegi felhasználás mellett az úgynevezett fosszilis üzemanyagokból mennyi időre elég. Nos, szénből körülbelül 3500 évre elegendőek a készletek, földgázból már jóval kevesebb, körülbelül 300-400 évre, kőolajból van a legkevesebb, körülbelül 150 évre elegendő. Az emberbe óhatatlanul fölmerül a kérdés, hogy akkor miért halljuk azt, hogy körülbelül 5 percen belül elfogy az olaj. Ugye a kőolaj a legérdekesebb, az már 19. század óta a legfontosabb energia nyersanyag, és ugye a világ gyorsan kimeríti a fosszilis tüzelőanyagait, hiszen azok csak véges mennyiségben állnak rendelkezésre. A velem egyidősek, vagy nálam idősebbek biztosan emlékeznek a Markos Nádas duóra. Nekik volt egy kabaré számuk, amikor a riporter meginterjúvolta a TSZ elnököt, és a TSZ elnök minden kérdésre úgy kezdte a választ, hogy hát ez így, ebben a formában nem teljesen igaz. Na most mi történik akkor, ha a kőolaj esetében is úgy járunk, mint a riporter a TSZ elnök esetében? Na, ennek próbálunk egy kicsit utána járni. Mint oly sok minden más, ez is United Stupidéktól indult, hogy 5 percen belül ki fog fogyni az olaj, 1960-70 környékén. Most a dologban az érdekes, hogy 2000-ben az Amerikai Egyesült Államokban végeztek egy átfogó kutatást, hogy az Amerika területe alatt található olaj mennyi időre elég, és azt kapták, hogy mintegy 200 évre elegendő az Amerika területén található olajkészlet. A világenergia felhasználásának 84%-át adják a fosszilis tüzelőanyagok, vagyis a Dino Juice. Ez csak azért érdekes, mert ugye most 2025 van, tehát már negyed század eltelt a 21. századból. Utoljára 2000-ben nézték meg ezt az adatot, akkor 86% volt, tehát negyed évszázad alatt mindösszesen 2%-kal csökkent a fosszilis üzemanyagok felhasználása. És ugye megint fölmerül egy érdekes kérdés, amit muszáj föltennünk, mennyire lehetnek valósak az újabb elemzések, ha a korábbiak sem váltak valóra. Diacím a legrafináltabb játékos az USA, hoztam néhány idézetet. Az elmúlt évek kőolaj kitermelésére vonatkozó statisztikái könnyen hozzáférhetők, tehát hogy mennyit hoztak a felszínre. Az olajtermelők gyakran titokban tartják a tartalékokra vonatkozó adatokat. Tehát, hogy mennyi van még, azt nem biztos, hogy a jó adatot közlik. A tartalékok operatív értelemben olyan olaj vagy gáz, amely a jelenlegi technológiával, a jelenlegi piaci árakon nyereséggel kitermelhető. Ugye gyakran kétféle számadatot adnak meg. Ennek az az értelme, hogy ezzel a témakörrel kapcsolatos kommunikációt kétféle gazdasági érdekeinknek megfelelően kommunikálhatunk, lehetünk optimisták, de felfesthetünk apokaliptikus víziót is, hogy 5 percen belül kifogy a nyersanyag. Igen, a dia címe ne akart tudni. Ez nem csak az olaj területén, de az élet más területén is vannak olyan dolgok, amelyekről mi nem tudhatunk. Mondok egy magyar példát. Teljesen mindegy, hogy milyen színezetű a kormány, a választópolgár 2 dolgot semmilyen körülmények között nem tudhat meg. Az egyik, hogy kik voltak az ügynökök és a tartótisztjeik, a másik pedig, hogy hány kettős vagy többes állampolgárságú személy ül a parlamenti patkóba. Ugye a jelenlegi kormányzó erő megígérte, hogy nyilvánosságra hozzák az aktákat, de mégse. No, valami érdekes dolog, hasonlóságot figyelhetünk meg a fosszilis tüzelőanyagoknál is. Philip Müller a Fosszilis tüzelőanyagok bősége című könyvében a következőket írja. Még napjainkban sem tudja senki, hogy milyen kincseket rejt a föld mélye, és nem dolgoztak ki elfogadható módszert sem ezek felmérésére, sem pedig a már ismert kőolaj lelőhelyek jövőbeli kitermelhetőségének kiszámítására. Nem kevésbé érdekes azonban Leonardo Maguari olasz szakértőnek az Olajkora című munkája sem, ebbe a következőt írja. A pontos tartalékok mennyisége nem ismert az emberiség előtt. Nem is engedik, hogy megismerjék, hogy megismerhessék. Megint csak föltetjük a kérdést, akkor miért halljuk állandóan, hogy kifogynak az erőforrások? Teljesen nyilvánvaló, hogy a kőolaj úgynevezett piaci árát folyamatosan manipulálják.
és ugye az OPEC országok nagyon fontosak, ezek a kőolajtermelő országok szervezete, az olajnak a kb. 80%-át ezek a országok diszponálják. 1994-ben készült egy nagyon érdekes beszélgetés Fletcher Prouty amerikai ezredessel, aki a fosszilis tüzelőanyag elnevezésről mesélt. Egyetlen szándék volt, hogy megteremtsék az olaj egységes világpiaci árát. Ez a legfőbb cél, ezt próbálják elérni, megvalósítani az emberiség élelmezése, a legfőbb alapvető élelmiszerek és minden más tekintetében is. Nem vagyunk tisztában azzal, hogy melyek az irányítási eszközök. Legyen szó olajról vagy más eszközökről. Most tessék figyelni, mert most jön a legfontosabb mondat. Ma szinte mindent a legmagasabb áron kategorizálnak, amire csak képesek, és így a kőolaj fosszilis üzemanyagnak nevezése az alapja ennek a rendszernek a kőolaj tekintetében. Mondok egy nagyon egyszerű példát. Bemegyek a boltba, veszek egy darab zsemlét. Mondjuk 80 forint egy zsemle. Nem tudom, hogy mi a 80 forint, vagy miért 80 forint a zsemle. Lehet, hogy ha csak 60 forint lenne, akkor is mindenki jól járna, de kimaxolják. És minden mással is hasonlóan vagyunk. Ugye most már például az üzemanyagban ugye most már közlik, hogy mennyi az adótartalom, stb. De az olajba, amiből mondjuk a benzin meg a dízel készül, azt most se tudjuk, hogy miért annyiba kerül. Időutazást teszünk, időpont 1892, helyszín Genf, egy kémiai konferencia volt, ahol megszületett a szerves anyag definíciója. Hidrogént, oxigént és szenet tartalmazó anyag. A Rockefeller név gondolom ismerős, elküldte az embereik, akik elérték, hogy kimondták, hogy az olaj, a petróleum, a hidrogén, az oxigén és a szén korábban élő anyagok bomlásából, rothadásából származik. Az olajat korábban élő anyagból származó szerves maradványként határozták meg. Innen ered a fosszilis tüzelőanyag kifejezés. Na most egy gond van, hölgyeim és uraim, hogy a legnagyobb mélység, amiben még találtak fosszíliát, az 5 kilométeres mélység. És mi a probléma ezzel? Az, hogy ma már 8-10 kilométeres mélységből is hozunk föl olajat, tehát semmiképpen nem lehet azt mondani, hogy ez a kőolaj fosszilis üzemanyag lenne, vagy pontosabban, hogy csak fosszilis üzemanyag lenne. Azért hívják fosszilis üzemanyagnak, hogy a közvélemény úgy érezze, ez egy olyan érték, amely kifogyóban, kimerülőben van. Oké. A következő ilyen emblematikus kis rész az úgynevezett antropogén klímaváltozás, tehát az emberi tevékenység által okozott klímaváltozás. Az 50-es években indult el, szintén United Stupidéktől, ugye Teller Ede volt az egyik nagy szószólója. Ha fölmennek a világ legnagyobb videó megosztó oldalára, ugye a YouTube-nak is van saját keresője, írjuk be dr. Tóth Ferenc, mit teszel majd akkor, ha nem indul a traktor. Ez egy 2 részes előadás, nem csak ezt, hanem dr. Tóth Ferenc összes előadását nagy tisztelettel mindenkinek, főleg aki mezőgazdasággal foglalkozik, ajánlom, de van olyan előadása is, amely a mezőgazdaságon keresztül érteti meg velünk a zsidók Egyiptomból történő kivonulását. Azt hiszem, hogy a dr. Tóth Ferenc az egyik ilyen hungarikumunk. Nagyon-nagyon figyelmükbe ajánlom. Szó érintőlegesen már volt szó ugye a OPEC országokról, olajáról, stb. Na, hogyan lehet uralni és ellenőrzés alatt tartani a bolygó kőolajon alapuló gazdaságát vagy gazdagságát? Bírja a csapat a gyűrődést? Jó, akkor megyünk tovább, ez megnyugtató. Mondjuk azt, vagy hitessük el az emberiséggel, hogy az energiahordozó véges mennyiségű, vagyis nincs belőle elegendő, az energiahordozó nem megújuló, tehát nem képződik új mennyiség. Az egész bolygóra kiterjedő egységes árat állapítanak meg rá, és csak egy adott ország pénzében szabad fizetni érte, ugye ez a úgynevezett petrodollár, tehát a világ tartalékvalutája, amit ugye egy magánbank ad ki, a Federal Reserve. És ugye zárójelbe ide írtam ugye Kadhafit és Saddam Hussein nevét, mert ők voltak az elsők, akik nem dollárért akarták árulni az olajat. Most már ez is ugye Kína, oroszok, stb. Most már kicsit lazább a dolog, de még mindig a dollár vezet
olajért. Aztán a nyilvánosság diskurzus tereinek uralásával, az elbeszélési módok, a közbeszéd tematizálásával. Miről szabad beszélni, mikor szabad beszélni, hogyan szabad beszélni egy adott témakörről, vagy egyáltalán nem szabad behozni a nyilvánosság diskurzus tereibe. A média, kinek a kezében van a média. Aztán nagyon fontos, hogy ne csak a jelent, a jövőt is uraljuk, tehát a generációk közötti tudás átadás, nagyon fontos a szakoktatás, a kutatásfejlesztés, és ezzel együtt az egyetemek kézben tartása. Itt megint a Rockefeller név, ugye a Rockefeller alapítvány több mint $1 milliárd fektet ilyen dolgokba, és most már azon sem lepődik meg az ember, hogy a megújuló energiaforrások területén végzett dolgokba a nagy olajcégek fektetnek be a legtöbbet, ugye ők is gondolnak a jövőre. És a tálalás nagyon fontos, hölgyeim és uraim, a fenntarthatóság. Ugye milyen jó, erre majd még visszatérünk. Ez talán a legnagyobb, a legordasabb hazugság maga a fenntarthatóság. Legalábbis abban a formájában, hogy megpróbálják lenyomni a torkunkon. A előadás elején kellett volna említenem, de most említem, hogy azt ajánlom mindenkinek, hogy semmit ne higgyenek el nekem. Forduljanak a magyar népmetség bölcsességéhez, aki nem hiszi, járjon utána. Hangsúlyozni szeretném, hogy ez az én álláspontom, tehát nem kell ebben egyetérteni. Számomra olybá tűnik, hogy egy vágyvezérelt gondolkodás, társadalommérnökösködés útján valami olyasmit akar lenyomni az emberiség torkán, amit így biztosan nem lehet megvalósítani. Igen, ugye hát már elindult a folyamat, hogy a lufi gazdaság alapjául szolgáló petrodollárt úgynevezett infodollárrá, tehát időhöz köthető, azaz lejáratos pénzé alakítsák át. És hát itt ugye ideírtam, a globális ellátási láncok átalakítása is megkezdődött. Az élelmiszer ellátási lánc mintegy $9 billió nagyságrendű. Fő cél az emberi tevékenység ideológiai alapokon nyugvó irányítása és a globális vagyon újraelosztása a technológiai korban. A Római Klub az első globális forradalom című jelentésében arra a következtetésre jutott, hogy az emberiség közös ellensége az ember. Hagyok időt, jó, mert szóval ez azért meredek. Na most, ugye az előbb láttuk már azt a szerves, az egyik ilyen kőolaj elmélet az a szerves, de van egy szervetlen is, ez az úgynevezett abiogén elmélet, és ma már ez teljesen reprodukálható, tehát szervetlen anyagokból is előállítható kőolaj, minden további nélkül. A kőolaj úgynevezett primordiális, vagyis elsőrendű, eredeti, régi anyag, szervetlen folyamatok során keletkezik, és olyan szénhidrogénekből nyerhető, melyek évezredekkel ezelőtt milyen a Föld magjánál lévő hatalmas medencékben léteztek, ezáltal szinte végtelen mennyiségben állnak rendelkezésre. És ugye a 70-es évektől terjedt el igazán ez a szerves olajeredet. Aki járt vegyipari iskolába, nekem az eredeti szakmám az vegyésztechnikus, tehát én jártam, és a vegyipari technológia nevű tantárgyban tanuljuk a Fischer-Tropsch szintézist, ez ugye Franz Fischer és dr. Hans Tropsch dolgoztat ki az 1920-as években. Ugye szénmonoxid gázból és hidrogénből fémkatalizátorokkal lehet előállítani szénhidrogéneket. Most a dologban az érdekes, hogy ez nem ilyen laboratóriumi kis játszadozás, ugyanis a II. Világháború alatt Németországban a repülőgép benzin 92%-át ilyen eljárással, illetve a kőolajnak a fele szintetikus üzemanyagból került ki. Érdekes módon, ahogy vége lett a háborúnak, ez eltűnt, ez a széleskörű felhasználás. A dia címe a gazdasági manipuláció legideálisabb eszköze. Ha a kőolaj véges mennyiségben fordul elő, akkor a gyémánthoz vagy az aranyhoz hasonlóan jelentős felárat lehet felszámolni érte. Mi történik akkor, ha csak benfentesek tudják, hogy a véges mennyiségűnek feltüntetett, és ezért csak jelentős felárért, és csak egyetlen valutáért, a dollárért beszerezhető cucc valójában szinte korlátlan mennyiségben áll rendelkezésre?
Az történik, hogy az olaj világpiaci ára és a hozzá kapcsolt világvezető tartalékvaluta, a dollár árfolyama is manipulálható. Ha fölmegyünk a világ legnagyobb videó megosztó oldalára, és beírjuk a YouTube keresőjébe a pénz, mint adósság. Ez egy ilyen kis kb. 3-4 órás film, van most már második része is, de az eredetit nézze meg mindenkit. Ebben van egy kis történet, az a címe az Aranyműves meséje. Ez bemutatja a világon legegyszerűbben, hogy működik a bankrendszerünk. 2 alapfeltétele van, csak az aranyműves tudja, hogy valójában mennyi arany van a trezorba, 2 ne akarja mindenki egyszerre jönni az aranyáért. Félelmetes a párhuzam, ugye? Igen, hát ugye itt valójában mondjuk így, hogy feltesszük a kérdést, hogy mi történik, ha valójában arról van szó, hogy a nyugati ember életszínvonalának, ezáltal a politikai erejének korlátozására tett törekvések zajlanak ezzel az egész manipulációs folyamattal. Igen, és akkor elérkeztünk a legótvarabb, legócskább, legnagyobb hazugsághoz, amit kitaláltak, a fenntartható fejlődéshez. Ilyen, hogy fenntartható fejlődés nem létezik, hölgyeim és uraim. Legalábbis ebben a formában egész biztosan nem. Ebből ugyanis hiányzik az időfaktor. Az időfaktor nagyon fontos. Miért mondom ezt? A Földünk ökológiailag, tehát élővilágát tekintve, és ökonómiailag is, tehát gazdagságát tekintve egy véges rendszer. Márpedig egy véges rendszernek egyetlen egy alrendszere se növekedhet végtelenül, mert az a rendszer összeomlását okozza. És ugye itt ideírtam a zárójelbe az utolsó csepp. Az utolsó csepp ugyanolyan, mint a többi csepp, ő nem tett arról, hogy ő az utolsó csepp. De ha lecseppen, akkor kicsordul minden. Ugye a fenntartható fejlődés kifejezést legelőször a Brundtland jelentésben közölték ilyen nyilvános széles publikációban, 1987-ben. Definiálták is, hogy mit értenek fenntartható fejlődés alatt. Olyan fejlődés, amely kielégíti a jelen szükségleteit anélkül, hogy veszélyeztetné a jövő nemzedékek esélyét arra, hogy ők is kielégíthessék a szükségleteiket. Talán önök is találkoztak a sakktáblával, ugye, hogy az első kockában az első búzaszem, de a 64-ben már a Föld egész búzatermése nem elég, ugye? Exponenciálisan növekszik. Na most, hogyha tehát nincs ilyen, hogy hány nemzedék, az összes nemzedék, ilyen nincs. Ha nincs ott az időfaktor, és nem véletlen, nézzük meg a fiataloktól is, az időt veszik el. Az idő nagyon fontos. Az időt veszik el, minden fölgyorsult. Márpedig, ha valamit szeretnék megismerni, a mélyére hatolni, arra időt kell szánni. Ugyanez van a pénzrendszerünknél is. Mit csinálnak a kamattal? A kamat a világ legerkölcstelenebb jövedelme. Miért? Miért lesz több pénzünk? Mert már eleve van pénzünk. Semmiféle hasznos dolog nem történik. A kamatos kamat az meg ugyanez. De elkövetnek és miért elkölcstelen? Mert a pénzt hozzákötik az időhöz. Az idő nem a miénk. A Jóisten se tudja meg nem történté tenni azt, ami már megtörtént. De mivel az idő nem a miénk, ezért nem is kereskedhetnénk vele. Alaptétel kategória, hölgyeim és uraim. És akkor egy kis időrendi sorrend még, ugye 1991 Európai Unió Bizottsága, ebben a hosszú című jelentésben ugye közösségi stratégia a szén-dioxid kibocsátás korlátozására és az energiahatékonyság javítására, ez a dokumentum címe. Ebben jelenik meg először a karbonadó és a megújuló energiaforrás kifejezés, illetve 92. júniusában Rio de Janeiroban az Egyesült Nemzetek Szervezete létrehozta a Fenntartható Fejlődés Bizottságot. 2021 talán a leglényegesebb momentum, ugyanis a Rockefeller Alapítvány a New York-i tőzsdével karöltve úgynevezett tokenizálással létrehozott egy új értékosztályt, amellyel gyakorlatilag kereskedelem alá vonhatóvá tettek mindent, a termőföldektől az erdőkön keresztül mindent. Ez egy új monetáris rendszer, amely célja az élet minden területének megfigyelése, ellenőrzés alatt tartása és irányítása. Legelső sorban is a pénzügyi és a politikai elit céljait szolgálja. Az úgynevezett vészhelyzeti kapitalizmus egyfajta meghosszabbítása, átalakítása, továbbvitele. Itt egy pillanatra megint muszáj megállni.
ha jól emlékszem, most már talán 9., de az is lehet, hogy 10. éve a rendkívüli helyzetre való tekintettel Magyarországon úgynevezett rendeleti kormányzás van életbe. Ugye vészhelyzet, különböző típusú vészhelyzetek vannak, vészhelyzeti kapitalizmus. Csak úgy mondom. Tehát ez a rendszer elsősorban nem a tudomány eredményeit, az élhetőbb környezetért felhasználó rendszer, sokkal inkább egy gazdasági alapokon álló abszolutizmus. Environmental Social Governance, vagyis a környezeti társadalmi és vállalati irányítási szabályozás. Eznek röviden az a lényege, hogy minden, fogalmazunk úgy, hogy cégszerű vagy vállalati emberi tevékenységet megadóztatnak, arra való tekintettel, hogy ez az adott tevékenység milyen hatással van a környezetre. Tehát ez a fő cél, nem a környezetvédelem. A természeti javak tokenizálásával ez a folyamat ösztönzi a természetáru cikkétételét, erdők és természeti területek felvásárlását. Lehetővé teszi, hogy a nagyhatalmú cégek átvessék a földterületeket, ezáltal pedig az egyes országok, nemzetállamok feletti politikai uralmat. És nagyon érdekes, hogy a fegyverkereskedelem is része ennek a ESG-nek. Na most, ha van valami, ugye látjuk a híradóban az Ukrajna, első ukrán frontot, meg a másodikat is, ugye Gázába, ha van valami, ami környezetszennyező, a háború az biztosan az, de hát a fegyverkereskedelem is része ennek a környezetvédelmi, állítólag környezetvédelmi projektnek. Egy másik nagyon érdekes interjú, Mark Mills, a Manhattan Intézet vezető munkatársával készült, tőle idézek, az olaj még mindig a globális közlekedés 97%-át hajtja. A szalagcímekkel ellentétben, melyek azt állítják, hogy gyorsan átállunk a fosszilis tüzelőanyagokról, ez nem történik meg. Tényleg, ha halljuk a híradót, ugye növekszik a villanyautó eladás, stb., az ember azt hinné, hogy már gyakorlatilag szinte át is álltunk villanyautóra. Nem. Ahhoz, hogy a nap- és szélenergiából ugyanannyi energiát nyerjünk, mint amennyit most a fosszilis tüzelőanyagokból nyerünk, masszívan növelnünk kell a bányászatot több mint 1000%-kal. Ha jól számolom, ez azt jelenti, hogy 10-szeresére kellene növelnünk a bányászatot. És ugye most már hogy is hívják ezt, ritka földfémek, ugye az akkumulátor technológiához. Most már egyre többször olvasok olyat, hogy hamarabb elfognak ilyen felhasználási ütem mellett, hamarabb elfogynak ezek a ritka földfémek, mint az olaj. Szóval érdekes a dolog. A Világbank egyik tanulmánya szerint ezek a zöld technológiák valójában jóval anyagigényesebbek, mint a jelenlegi energiaszerkezetünk. Ez talán az évszázad alábecslése. A nyersanyagok, a napelemek és akkumulátorok előállítási költségének 50-70%-át teszik ki. Eddig ez nem is számított annyira, mert a szél- és napenergia még mindig csak néhány százalékpontot tesz ki a globális energiaellátásból. Egyre többször jut eszembe az, hogy legyártanak valamit csak azért, mert le tudnak gyártani. És nem gondolkodunk el rajta, hogy jó ez nekünk, ha ezt legyártjuk? Föltétlenül le kell ezt gyártani? És nem gondolják tovább a dolgokat. Én megtettem, majd látni fogjuk az előadás későbbi diáiban, hogy mi történik akkor, ha ennyi, annyi, meg amannyi ember mondjuk villanyautóba ül. És itt is valami hasonlóval találkozunk. Kassai Lajos lovasíjától egy idézet, az ember az egyetlen lény, aki a nála hülyébe tudja követni. Az állatvilágban ilyen nem létezik. Néha érdemes lenne tanulni az állatoktól. Már a Magyarországot számokban bemutató Létevickélés című előadásomban is, illetve a készpénzvédelmi előadásomban is a saját tulajdonú autót hoztam szemléltető eszközül. Azt is elmondom, hogy miért. Ugye az autó, és itt most mindegy, hogy belső égésű motoros vagy elektromos autó, nagyon sok ember összehangolt munkáját követeli meg, tehát sok embert foglalkoztat, még akkor is, ha bizonyos részeit robotizálják. Tehát jelentős a munkaerőigénye, többfajta szakterületnek együtt kell működnie, áttételes hatása van a társadalomra, ugye növekszik a mobilitás, és a 2022-es adatokat találtam, a világ GDP-jének 3%-át adja a járműipar, ez megegyezik a mezőgazdaságnak a GDP-hez való hozzájárulásával, tehát nagyon jelentős iparágról van szó.
Kínának is, és az EU-nak is a GDP-nek 7%-át adja a járműgyártás. 2022-ben Kínában 28 millió ember, az Európai Unióban 14 millió ember dolgozott a járműiparban. Kínában 2022-ben 23,2 millió járművet gyártottak, egy évvel később már 25,3-at. Tehát egy év alatt 2 millióval növelték a gyártott autók számát. Itt ugye látják a Unióban 12 millió, az összes európai országot véve 15, és hát United Stupidék 8 millió járművel a sor végén kullognak. Miért döglődik az európai autóipar? Ugye nagyon hosszú volt a csereperiódus, vagy hogy mondjam, amikor leváltották a régi modellt egy újjel, és ez a gazdasági modell ez fenntarthatatlan, nagyon nehezen alkalmazkodnak hozzá az európai autógyártók, és hát a vásárlók is látják, hogy van más kínálat, és csak azért, hogy most megjött az új modell, azért már nem sokan vásárolnak új autót. És nagyon nehezen állnak át erre az új. Ami miatt még a saját tulajdonú autó nagyon fontos, mint szemléltető eszköz, kiküszöböli a közösségi vagy lánykori nevén a tömegközlekedés két legnagyobb korlátosságát. A helyi járatú busztól a repülőig mind a kettőre érvényes, helyhez kötött, hiszen csak meghatározott útvonalon jár, időhöz kötött, hiszen menetrendszerűen jár. Az autómba akkor ülök be, amikor akarok, oda megyek, ahova akarok. Igaz, hogy most már az újon a forgalomba hozott autóknál ugye a távolról való megfigyelés, most már a vészhelyzet esetén azt hiszem le is tudják állítani az autót, tehát most már ide is próbálnak benyomulni. Ugye a saját tulajdonú ingatlan mellett épp ezért a saját tulajdonú autó az, ami az elsők között szerepel, amit el akarnak venni az emberiségtől. Várkonyi Gábor autópiaci szakértőt ajánlom mindenkinek a figyelmébe. Ő az egyetlen, akitől Magyarországon hallottam, hogy az, hogy belső égésű motoros autód van, vagy villanyautód van, terelés, valójában a cél, hogy ne lehessen saját tulajdonú autód. Ő volt az egyetlen, aki ezt kimerte mondani Magyarországon. Ugye szó volt már arról, érintettem, hogy a petrodollárt elkezdték átalakítani infodollárrá, ugye megszűnt a készpénzt, meg akarják szüntetni az úgynevezett CBDC-vel, vagyis az elektronikus jegybank pénzzel. Ennek a legfőbb újdonsága, hogy programozható, azaz lejáratossá tehetik. Na most, ha ezt meglépik, és a rendszeres javadalmazásokkal is meglépik, erre majd mindjárt egy pár mondatot mondok, akkor az azt jelenti, hogy mindenkit eladósítanak majd, mert mindenki csak hitelre fog tudni vásárolni, nem engedik gyarapodni. Miért mondom ezt? Ugye mindenki rögtön diktatúra, meg Kína után kiáltana, de megint csak szeretném mindenkinek emlékezetébe idézni, hogy Magyarországon a rendkívüli helyzetre való tekintettel rendeleti kormányzás van. És nem is Kínát hoznám például, Kína mindenki számára evidens, ugye a Covid alatt az okostelefonon volt az egészségügyi státusz, gombnyomásra áttették. Pirosra ki se lépheti a házadból. Én mégsem Kínára hívom föl a figyelmet, hanem Kanadára. Kanada egy liberális demokrácia, nem csak ugye a kamionos tüntetésre emlékszünk, nem csak a kamionosok bankszámláját zárolták egy gombnyomásra, hanem azokét is, akik ételt vittek nekik. Tehát nincs szükség autokratikus vagy diktatórikus társadalmi berendezkedésre, liberális nyugati demokráciából is meg tudják tenni. Na most, tehát benne van, mondjuk úgy fogalmazunk megengedően, benne van a pakliba, hogy a rendszeres havi javadalmazásokat az elektronikus jegybank bevezetésével és a készpénz megszüntetésével lejáratossá tegyék. Van egy kis jó hír, hogy ugye bekerült most az alkotmánymódosításba a készpénzvédelme, készpénz használatvédelme, tehát kaptunk időt. Na most, de én azért óvatos vagyok. Na most azért nagy baj még ez a lejáratossá tevés, a pénznek a lejáratossá tevése, mert ez lopás. Ugyanis amikor megérkezik az önök javadalmazása a bankszámlára, az már adózott.
És ha lejár lejár az ideje, elveszik a bankszámlámról az adózott pénzt. Szóval megint nem gondolkodnak tovább. Ez csak úgy gondolkodásképpen, jó? De még egyszer mondom, hogy ilyen társadalmi berendezkedés mellett lehet, hogy ez megtörténik. Ugye már 2005 van, most már van 2024-es adatunk, átlépte a magyar gépjárműállomány átlagéletkora, a személyautók átlagéletkora átlépte a 16 évet. Pedig hát ugye mindannyian minél újabb, modernebb, tisztább, korszerűbb autóval szeretnénk, de nem tudunk. És ugye az előző dián olvastuk, hogy ugye nem lesz időnk összespórolni az autó árát. A magyar társadalom már most sem tudja. 2023-ban a magyar lakosság 0,33%-a tudott magánemberként új autót vásárolni magába. Van fejlődés, mert 2024-ben a magyar lakosság 0,42%-a tudott magánemberként új autót vásárolni magának. Kötelező tisztelettel hadd kérdezzem meg önöket, hogy így néz ki egy jól működő ország számokban? Ez sokkal inkább egy gazdasági gyarmatképet festi le edénk. Hoztam egy idézetet Meseország miniszterelnökétől, Tusnádfürdőn hangzott el 2022-ben. Ha elég gyorsak vagyunk a technológiai váltásokon, mindig nyerhetünk. Itt van például az elektromos autóknak a példája. Hatalmas akkumulátor beruházásokat csinálunk Magyarországon, és mi leszünk pillanatokon belül a világ harmadik legnagyobb, nem százalékban, abszolút értékben harmadik legnagyobb akkumulátor gyártója, és az 5. legnagyobb exportőre a világon. Na nézzük meg, hogy milyen aksi tervek vannak. Németország tervezte 2030-ig a legnagyobb akkumulátor kapacitást, 358 gigawattóra akkumulátor kapacitást, tehát ennyi akkumulátort szeretnének legyártani a kocsikhoz. A második Magyarország, mi 215 gigawattóra akkumulátorkapacitást kaptunk. Fölhívnám a figyelmet két ilyen apró országra, mint Nagy-Britannia, meg Franciaország. Ugye Franciaország tele van rakva atomerőművekkel, hát ők jóval kevesebbet. A hozzánk hasonló más volt szocialista országok körülbelül a 10-ét. Hagyok időt, jó? Tehát itt azért kicsikét És akkor hívjuk segítségül a józan paraszti észt. A mai technikai tudásunkkal 1 kWh akkukapacitás előállításához 40-szeres, tehát 40 kWh energia kell. Ez így biztos, hogy nem fog menni, de legalábbis, hogy életszerűtlen, az hétszentség. Meg gazdaságtalan is. Még egyszer mondom, a jelenlegi tudásunk szerint. Ugye ennek fele földgázból, másik fele villamos energiából származik. A 2030-ra tervezett 215 gigawattóra kapacitás előállításához körülbelül 9000 gigawattóra energia kell, tehát a paksi atomerőmű által előállított energia felét az akkumulátorgyárak fogják elvinni. Tehát ez azt jelenti, hogy 2030-ig 30%-a, tehát 1/3 fog nőni a Magyarország energiaszükséglete, 2050 pedig 65%-kal, hát azért ez nem kis pénzösszeg lesz. A másik, hogy az akkumulátorgyártásnál fontos a vízigény. A gödélyi Samsung gyár napi vízigénye 27.000 köbméter, ami egy 100 000 lakosú város vízigénye. A költségvetési szempontból nézem, ez azt jelenti, hogy minden magyar háztartás mindegy 400 000 forinttal járul hozzá a akkumulátorgyárakhoz, és ugye a Nemzetegyesítő Mozgalom szakértői kiszámolták, megnézték a többi volt szocialista országokat, a rendszerváltásról mostanáig történt fejlődést. Magyarország minden egyes magyar lakosra, tehát a csecsemőre is beleértve, körülbelül 20 millió forintot vett el minden egyes lakostól. Tehát 20 millió forinttal több pénzünk kellene, hogy legyen. Ez csak úgy, mint érdekes kiegészítés, mondom. A fejlődés, a zöld átállás, zöld fejlődés, és én itt egy picit megakadtam, megmondom őszintén, mert nem tudom, hogy ezt nevezhetjük-e fejlődésnek. A baloldali képen a Ford Ranger pickup, kis teherautó,
legújabb változata látható. Ez a White-Track felszereltség, ez egy elég jó felszereltség már. Ugye hát azért ezzel a színházba is lehet menni, de ugye nyilván nem ez a fő dolog. A platóra 1 tonna terhet rakhatunk, és amikor ráraktuk az 1 tonna terhet a teherautóra, utána tudunk kötni még egy 3,5 tonnás utánfutót, és el fog szaladgálni vele, ez egy munkagép. Na most egy 3 literes V6-os turbodízel motor van benne, 240 lóerő, 600 Nm forgatónyomaték, hát ugye ide kell az erő, telepakolják, szállít, a terepen el tud menni, összkerékhajtás, stb. 2486 kg a tömege üresen, menetkészen a pick-upnak, a kis teherautónak. Mellette látjuk a BMW legújabb M5-ös sportlimuzinját, egy személyautót. Bármilyen hihetetlen, hölgyeim és uraim, üresen ez a luxus limuzin mindösszesen egy cementes zsáknyival könnyebb csak, mint a kis teherautó. Kötelező tisztelettel hadd kérdezzem meg, ez lenne a fejlődés? Ilyen fejlődés kell nekünk? Egy személyautó annyit nyom gyakorlatilag, mint egy kis teherautó. Ilyen van? Vedd már észre, hogy csak ilyen van. Tehát azért érezzük, ugye, hogy itt valami nagyon nagy gáz van. Ja, és ugye, ha az EU szabvány szerint a 75 kilós sofőrt hozzászámolom, akkor már nehezebb, mint a kis teherautó. És ez most van, itt van, hölgyeim és uraim. Gondolom a hölgyek is hallják azt a nevet, hogy Porsche, azért gondolom a hölgyeknek se teljesen ismeretlen. Ugye a világ egyik legpatinásabb, nagyszerűbb sportautógyártója. Azt hiszem, ez a kép ez mindent elmond magáról, és hát ha csak a gumit megnézem, tehát a vevők szóltak be a gyárnak, hogy gyerekek, tök nehéz az autó, nagy az autó, ez egy sportkocsi, gyerekek. Már a vevőknek kellett szólni, hogy hát... Na. Nem akarom az almát a körtével összehasonlítani, ez az én kis szeptemberben lesz 18 éves autóm, egy 2007-es úgynevezett UFO Civic, 1800 köbcenti, Euro 4-es besorolás, 140 lóerő, és figyelem az autós műsorokat, a villanyautós műsorokat is, és elkezdtem gondolkodni, ha lenne pénzem, nincs pénzem, de ha lenne pénzem, mondjuk öntudatos pécsi polgár, zöld, védjük a környezetet, zéró kibocsátás a városba, milyen autót vennék? És hát számomra úgy tűnt, hogy a Tesla tulajdonosok azok a villanyautósok közül, akik a legjobban szeretik, legjobban meg vannak elégedve az autóikkal, már a szekta határát súrolják, ugye, és hát fölmentem a Tesla weboldalára, nem tudom mennyire látszik, ez a mai dátum, és én a Model 3-at választottam, mert az nem SUV, hanem egy személyautó, és abból is a long range változatot, mert annak a leghosszabb a hatótáva. Na most, ha megnézzük az én kis 18 éves kis autómat, 1190 kg üresen menetkészen az autó, és 560 kg terhet tudok belerakni, 1750 kg a legnagyobb tömege. A hatótávja, ez valós, én hát most itt kocsival kellett jönnöm, a könyveket hurcolom, de én a városban nem használok autót, tömegközlekedem, kerékpározom vagy gyalog közlekedem, tehát én a városon kívül szoktam használni az autót. 800 kilométert biztosan elmegy az autó. Ez valós. 5 millió forintért vásároltam 2007-ben újonnan az autót. Na most a Model 3 üresen 1 tonnával nehezebb, mint az én autóm, 2242 kg a meneszkész tömege. Igaz, hogy kicsit erősebb, mint az én autóm, a 140 lóerő helyett 351 lóerő, és a 174 Nm helyett 500 Nm. Üresen 2,2 tonna. Az össztömege 2,7 tonna, és bármilyen meglepő, ez az 1 tonnával nehezebb autó 60 kg-mal kevesebb terhet tud elvinni, mint az én 18 éves autó. Az úgynevezett csak 500 kg-ot tud elvinni, a úgynevezett VLTP hatótávja 629 km, és nagyon kevés olyan villanyautó van, amelyik valóban tudja produkálni a VLTP hatótávot a valóságban is. A
Az autó ára, az nagyon fontos kihangsúlyozni, hogy fehér színben, mert a fehér az alapszín, azért nem kell külön fizetni, de ha már más színbe kéri az ember, azt hiszem most valami 2 millió forint a festése. Tehát az alapára 18.879.900 forint. A magyar társadalom egy tudatosan eladósított, tudatosan elszegényített, tudatosan szegénységben tartott társadalom. A kötelező tisztelettel hadd kérdezzem meg, ez lenne a fejlődés? Ilyen fejlődés kell nekünk, hölgyeim és uraim? Csak kérdezem. Igen. Na, ennek a tudatosan elszegényített, tudatosan eladósított és szegénységben tartott társadalomnak milyen elvárásai vannak az elektromos autózással szemben? Mikor jelennek meg olyan szervizek, ahol megfizethető áron 3-4-szer nagyobb kapacitású utángyártott akkumulátort tesznek a meglévő elektromos autókba? Például. Az emberek nem akarják egy lakás vagy házárát elkötleni egy átlagos autóra. Főként úgy nem, hogy bármelyik pillanatban összetörhet, tönkre mehet, és az élettartamuk se biztos, hogy eléri a 10-20 évet, mint a hagyományos belső égésű motorral szerelt autó. Az elektromos autók szerviz és biztosítási díja rendszerint magasabb. Itt megállnék egy pillanatra, mert van néhány olyan cég, ahol, ha balesetet szenved az autó, azonnal cseréltetik az akkumulátort. Miért van ez, nem tudom, nem is minden cégnél, de van ilyen. Nagyon lényeges, minden eszköz megfizethetőbb lett, mint korábban, kivéve az autó. Ma már nem jelent olyan nagy gondot, mint régebben, mondjuk egy mosógép, vagy egy tévé megvétele, de az autó nagyon drága lett. Csak az autó. Többi tartós fogyasztási cikk az nem. És hát ugye az akkumulátorok előállítási költsége látványosan csökken, a kész elektromos autó árában a vásárló ezt azonban mégsem érzékeli. Az új elektromos autók drágábbak, mint a hagyományos belső égésű. Ugye erre találták ki, hogy nem azt csinálják, hogy az elektromos autó olcsóbb legyen, nem. A belső égésűt emelik hozzá. Nézzük, milyen előnyei vannak az elektromos autónak. Ugye olcsóbban tölthető, mint a benzines vagy dízeles gépjárművek. Erre majd még visszatérünk. Jóval fürgébb, ugye azonnal rendelkezésre áll a nyomaték a villanymotor technológia miatt. Kiváltó vezetési élmény, csöndes, komfortos közlekedés, kevesebb alkatrészből áll. Ugye például a fékeket nem használja, mert ugye rekuperatív visszatöltés van, tehát lassuláskor ugye visszatölti az államot, stb. Okos szoftverek vannak, és ugye a legtöbb helyen ingyen parkolhatnak, illetve nem kell cégautó adót fizetni. Na, milyen hátrányai vannak? Jóval magasabb az áruk, mint a benzines vagy dízelautóknak, nincs még úgy kiépülve a töltőhálózat, tehát tervezést igényel, a tankolás, tehát az elektromos autó föltöltése ma még tovább tart. Ezt kevesen tudják, de nem szabad vontatni az elektromos autót, tehát platón kell szállítani. Ha meghibásodik, szinte kizárólag márkaszerviz tud segíteni. És hát a hatótáv az még nem olyan. Ami még elektromos autónak számít, az a hidrogéncellás autó. Ugye a hidrogéncellás autóban nem kell nagy akkumulátort magunkkal vinni, ott hidrogént viszünk magunkkal, és úgynevezett fordított elektrolízissel ugye vizet pöfög ki miközben áramot állít elő, vizet pöfög ki a kipufogóján, majd még erről is lesz szó. És ugye ez is hasonlóan a villanyautókhoz képes a rekuperációra. Na most ugye mik az előnyei? Rendelkezik az elektromos autók összes előnyével, ezen felül sokkal gyorsabban, kevesebb, mint 5 percen belül föltölthető, nagyobb hatótávja van, nem kell cipelni nehéz nagy akkumulátort, és a hatótáv nem függ a hőmérséklettől, tehát fűthetünk, klímázhatunk, mert a villanyautónál, ha nyáron használjuk a klímát, vagy télen a fűtést, azért az elég sok energiát elvisz. Mik a hátrányai? Az elektromos töltőhálózathoz képest még kevesebb, ugye a Toyota abba is hagyta a hidrogéncellás autója forgalmazását, nincs kiépítve. És maga a töltőnek a költsége, mondjuk mit tudom én, néhány millió forintból az elektromos autónál ki lehet építeni egy töltőt, a hidrogén autónál ez körülbelül fél milliárd forint egy töltő. Tehát nagyságrendi különbség van az árak között.
Igen, és ugye a hidrogén az nagyon picike, mindenen átmegy, tehát különleges technológia kell a tartályhoz, stb. És ugye ma még általában metánból állítják elő a hidrogént, oda is írtam, 1 kg hidrogén előállításakor 9 kg széndioxid szabadul fel. Ennyit a zöld. Itt látható a világ jármű állománya, körülbelül 1,47 milliárd jármű van ma a bolygón. Itt látható a kontinensek szerinti megoszlás, ugye Ázsiában van a legtöbb, illetve az 1000 lakosra jutó járműállomány, ugye ott United Stupidék vezetnek, érdekességképpen az Antarktiszon is van 50 darab jármű. Tehát amit jelenleg megfigyeltünk, az az, hogy ez valójában nem környezetvédelem, csupán a piac újrafelosztása történt, most éppen az autóiparban. Ugye új szereplők léptek színre, Elon Musk és Kína. A Kína részéről ez egy tudatos tervezés, mivel hiány van fosszilis üzemanyagokból, azt hiszem csak szénből van nekik elegendő, tehát ki kellett dolgozni egy új olyan közlekedési módot, ami kevésbé szennyezi a környezetet. Ugye a kínai városokban nagy smog volt, stb. És ugye olyan állami támogatást nyújtanak Kínában, mivel az EU nem tud, de még pontosabban azt mondjuk, hogy nem is akar versenyezni. Ugye megszüntették a támogatást Európába, azonnal bezuhant az értékesítés, és hát ugye itt föltettem a kérdést, az elektromos autó környezetbarát nem, úgy tűnik, hogy sokkal inkább csak egy adópolitikai eszköz, legalábbis ahogy ma van. És ugye egy másik nagyon fontos kérdés, hogy a jelenlegi 1,5 milliárd autó helyett legyártunk még 1,5 milliárd autót csak másik hajtáslánccal. Az energiafüggőség tekintetében pedig ugye föl kell tennünk a kérdést, hogy semmi más nem teszünk, mint az orosz fosszilis függőséget felváltjuk a kínai akkumulátoros energiafüggőségre. Ami még nagyon érdekes, hogy a teljes közúti közlekedést így egy pillanat alatt, de hát ez, ahogy az elején láttuk, a gombnyomásos megoldás sosem működik, de mondjuk tegyük fel, működne, egy gombnyomásra mindenki villanyautót kapna, 5%-kal csökkenne a széndioxid kibocsátás. Ha az épületeinket leszigetelnék, 25%-kal. És ez jóval olcsóbb lenne, mint hogyha az autókat gyártanánk újra. Európában 1 euró előállítása 0,15 ezred g széndioxid kibocsátással jár. Ami a jelenlegi technológiai szintünket illeti, 1 tonna széndioxid megtakarításához, tehát a szükséges eszközök és technológia legyártásához 2 tonna széndioxidot kell most kibocsátanunk a légkörbe. Tehát valójában megduplázzuk a környezetkárosítást. Jelenleg bármilyen érdekes a helyzet, ha nem csinálnánk semmit, jobban óvnánk a környezetet, mint ezzel a zöld átállással. Egy 2018-as kutatásnak az eredménye, ugye abban az évben 46.424 hagyományos, illetve atomerőmű, meg egyéb, tehát ma használatos erőművek léteztek a bolygón. Ha megújulót használó erőművekkel szeretnénk kiváltani az energiamennyiséget, ezen a 46.424 erőműven felül még 607.052 olyan erőművet kéne építeni, ami megújulókat használ. Itt ugye látjuk a lebontást, hogy naperőmű, tárolók, és ugye akkumulátorkapacitást is kéne, erre is mindjárt fogunk nézni egy nagyon érdekes dolgot. A világ széndioxid kibocsátásának 2,5-3%-át adja a személyi mobilitás, a személygépkocsik. A környezet tudatosság demonstrálására a saját tulajdonú elektromos autó a legalkalmasabb. Na most mi történik akkor, ha a fagyi visszanyal? Ugye az zéró helyi kibocsátás miatt elsősorban ugye nyilván a városokba kellene használni elektromos autókat. Megint csak úgy gondolkodásképpen hadd tegyen föl a kérdés, hogy mi történik akkor, ha nagyon sokan olyanok, akik eddig tömegközlekedést használtak, elektromos autót fognak vásárolni, mondjuk gyártanak kisvárosi elektromos autókat, mondván, hogy én védem a környezetet, csak nagyobb kényelembe fogok utazni, hiszen zéró kibocsátás van. Megoldunk ezzel valamit? Csak kérdezem. Igen, a
közlésrendszereinkben általában azzal találkozunk, hogy milyen messze megy el a villanyautó, milyen gyorsan, mennyi ideig lehet tölteni, meg mekkora az akkukapacitás. Na most az energiatárolás talán az egyik kulcskérdés. Az elektromos energia tárolása energiasűrűség szempontjából jelenleg, még egyszer hangsúlyozni szeretném, a jelenlegi tudásunk, technológiánk szerint nem versenyképes a fosszilis üzemanyaggal. A fosszilis üzemanyag energiasűrűsége körülbelül 60-70-szerese az akkumulátorban tárolt elektromos energiának. És ugye az elhasznált üzemanyagot, benzint vagy a dízelt nem visszük tovább magunkkal, ahogy megyünk az autóval, viszont a villanyautónál a dögnehéz akkumulátort, ha ürült, akkor is kell vinni magunkkal. Valamennyit visszahoz a hatásfokban a villanymotor, ugye itt látjuk a benzinmotor, a dízel és a villany hatásfokát, tehát a villany az körülbelül kétszer olyan nagy a hatásfoka, mint a belső égésű motoroknak, viszont az energiatárolásban a különbség 60-70-szeres. Tehát ez nagyságrendbeli különbség még mindig a belső égésű motorok javára. Na most, hogy egy országban milyen a szén-dioxid kibocsátás, ugye a környezeti terhelés, a karbonlábnyom, az az adott ország energia mixétől függ. Ugye Franciaországban ez egy alacsonyabb érték, mivel rengeteg atomerőművük van, a lengyeleknél ott sok hőerőmű van, általában szénből állítják elő, ott meg nagyobb ez a karbonlábnyom. És ugye, ahogy említettem az előbb, a villanyautó a városban, ugye a nulla kibocsátás miatt a városban lenne érdemes használni őket. Az Európai Unió, vagy talán mondhatjuk azt, hogy egész Európa gazdasági motorja Németország. Most én Németországot hoztam ide például. 1 kWh áram előállítása 500 g szén-dioxid kibocsátással jár Németországban. Ez az 5. legrosszabb adat Európában. Érdekességképpen Magyarországon ez az adat csak 350 g. 56 gigawatt Németország átlagos áramfogyasztása, a csúcsfogyasztásuk valahol 80 gigawatt körül van. Ezt tudják is teljesíteni. Az összes német erőművi kapacitás 272 gigawatt, ugye ebből 8,5 gigawatt a leállított atomerőműveknek a kapacitása. Az átlagos energetikai beruházások kihasználtsága 21% alatt van, és ez szén-dioxid nélkül nem termelhető újra. A 56 gigawattos átlagfogyasztáshoz 20 gigawatt úgynevezett hagyományos erőműnek kell működni. Ugye azért van szükség hagyományos erőművekre, mert azokat gyorsan be lehet indítani, meg le lehet állítani, attól függ, hogy milyen terhelése van a hálózatnak. Ez tehát azt jelenti, hogy 36 gigawatt energia mennyiség fér el a német energiahálózatban. Van megújulójuk is, nagyon sok, 150 gigawatt energia mennyiséget termelnek. A legfőbb gond, hogy nem tudják elraktározni. Nem tudják hova tenni. Szerződés van a német államvasutakkal, hogy a fölös energiát nyáron bekapcsolják a vasúti váltók fűtését, és elfűtik a levegőbe. Bizony. A lényeg, hölgyeim és uraim, jelenlegi technológiai fejlettségünkkel nem is annyira a zöld energia megtermelése, sokkal inkább a tárolás az, ami az igazi probléma. És akkor most jön egy nagyon érdekes. A német energiatárolási igény körülbelül 30 terawattóra. Ugye ide írtam, a német lakosság 2023-as adat szerint 84,5 millió. Kiszámolták, ha 40 millió elektromos autó lenne Németországban, tehát minden második németnek lenne villanyautója, és rádugrák a konnektorra, akkor a 30 terawatt helyett mindösszesen 0,42 terawatt órát tudna ez a 40 millió elektromos autó eltárolni. És ezzel szemben a Németország jelenlegi akkumulátoros tároló kapacitása körülbelül 1/10 annak, mint amit ez a 40 millió elektromos autó el tudna tárolni, tehát csak 0,4 terawattóra a 30 terawattóra helyett. Tehát nemzetgazdasági szinten nem tudunk, semmelyik ország nem tud jelentős energiamennyiséget tárolni, ráadásul az elektromos energiát kb. 1 hétig tudjuk tárolni. Ugye állásba is merül az akkumulátor. A molekulár formában történt sokkal tovább. Ugye a terawattóra, az a gigawattóra 1000-szerese, ma a gigawattórás
akkumulátortárolásra van lehetőség. És ugye a legnagyobb szén-dioxid forrás az az energiatermelés, az összes szén-dioxid kibocsátás 37%-át adja. Ráadásul ugye más gond is van. Az elektromos autót tipikusan este töltik, amikor hazaérnek, már pedig este nem süt a nap. Tehát a hálózatról töltik általában. Csak úgy lehet napelemről tölteni, ha van úgynevezett szigetüzemünk, vagyis egy nagy akkumulátor, amiben napközben tárolt energiát el tudjuk tárolni. Ez oda vezetett, hogy Hollandiában már délután 6 és este 9 között korlátozzák a töltést. United Stupidéknál még nagyobb gond van, 500 milliárd dollárt fektetnek be csak az elektromos hálózat fejlesztésére, hogy ne omoljon össze a villanyautók töltésénél. Egy elektromos autó töltése körülbelül 4-szerese egy háztartás teljes fogyasztásának. És akkor megint csak egy kérdés, mekkora energiát igényel például egy panellakásokból álló lakótelep, hogy mindenki otthon tudjon tölteni. Bármelyik villanyautós műsort megnézi az ember, mindegyik azzal kezdi, hogy otthon a családi házamra napelemet tettem föl. És most már, ez véleményem szerint nagyon korrekt, mindenhol elmondják, ha nincs napelemed, ne vegyél villanyautót. Ráadásul még egy nagy gond van, méghozzá ez is az Európai Uniótól. Egy európai ipari vállalat 3-szoros árat fizet egységnyi villamos energiáért, 4-szeres, 5-szörös árat fizet egységnyi földgázért, mint United Stupidéknál. 1 tonna kibocsátott széndioxidért 6-szoros árat, mint az USA kvóta piacán, és 10-szeres árat, mint a kínai kvóta piacon. És akkor versenyez Európa, hajrá! Ferge Zsuzsa neve gondolom ismerős, szociológus, ő találta ki a perverz újrafelosztás fogalmát, na és itt ez valósul meg. Az elektromos autó jelenleg arról szól, hogy az állam egy halom pénzt ad az embereknek, hogy vegyenek elektromos autót, amin ők pénzt spórolnak a fosszilis üzemanyagokhoz képest. Tehát mindannyiunk pénzén a gazdagoknak adnak üzemanyag árcsökkenést. Ez pont a szociális igazságosság ellentétele. Jó, megyünk tovább akkor. Ugye szó volt már előről az akkumulátor nagyhatalom témáról, megint csak hívjuk segítségül a józan paraszti eszünket. 1 gigawattóra akkumulátor kapacitás előállításához 60 gigawattóra energia kell, 60-szorosa. Ezt látjuk, hogy ez így biztosan nem fog menni. Most ennek körülbelül a fele elektromos áram, a másik fele hőenergia, a hőenergiát pedig tipikusan földgázból állítják elő. Ezért a gyártás során ugye nagy mennyiségű szén-dioxid szabadul fel, tehát nagy a karbonlábnyom. És ugye az energia előállításnak folyamatosnak kell lennie, ezért nem lehet megújulókról üzemeltetni. Ugye Szegeden épül a BYD autógyár, ugye ők akkumulátorgyártással kezdték. Kínában vannak olyan akkumulátorgyárak, melyeket szénerőművekből látnak el energiával, és nagyobb az energiaigényük, mint az teljes Magyarországé. Az ide települő akkumulátorgyárak folyamatos energiaellátása miatt van szükségünk valójában az állítólag olcsóbb orosz energiahordozókra. Mindent Kínából hoznak, itt csak összeszerelnek. A hajóval jövünk, hajóval hozzák a cuccokat, egy hajó körülbelül 25 000 liter gázolajat használ fel egy ilyen út során, tehát elég nagy a karbon lábnyoma. Ha ezt akkumulátorral szeretnénk kiváltani, körülbelül 500 000 tonnás akkumulátor kéne a hajóba. Ennyit a karbon lábnyomról, mert hogyha ekkora mennyiségű vagy méretű akkumulátort kéne legyártani, hát annak is lenne. Igen, ugye a víz a másik nagyon fontos, azt mondták, hogy szürke vizet használnak föl, nos ez nem így van, lágy víz kell, az ivóvíz minőségű vizet is lágyítani és szűrni kell. Igen, a kutatásfejlesztés, a legmodernebb technológiát otthon tartják Kínában, külföldre csak a kifutó akkumulátor technológiát viszik, mindent, a teljes ellátási láncot hozzák magukkal, csak a kiszolgáló személyzet, portás, fénymásoló, javító, takarítónő, azok lesznek magyarok. És
Ugye ezt már említettem, Kínának szüksége van erre az újfajta meghajtási módra, közlekedési módra, mert a fosszilis készleteik azok nincsenek gyakorlatilag. És akkor nagyon lényeges, hogy tegyük föl a ide vonatkozó kérdéseinket. Ez az, amikor én tovább gondoltam, hogy ugye láttuk, hogy 1,47 milliárd jármű van. Tegyük föl, hogy minden negyedik autó, tehát körülbelül 368 millió autó hidrogén üzemanyagcellás lesz, tehát vizet pöfög ki a kipufogóján, és ugye a zéró kibocsátás miatt a városba használjuk. Hangsúlyozni szeretném, hogy én nem értek hozzá, csak a józan paraszti ész, én csak kérdezem. Állandóan vizesek lesznek az utak a városainkban. A vizes út az csúszós, a nedves levegő pedig fokozott korróziót okoz. Csak kérdezem. Minden negyedik autó hidrogénnel hajtott. Ha minden negyedik autó, tehát körülbelül 368 millió elektromos hajtásláncú lesz, milyen energia és költségigénye lesz a tömeges töltési lehetőség kiépítésének a városokba. Gondoljunk például a panelházaknak, ahol nem lesz elég mondjuk a napelem, vagy hogyan töltik. Nem tudom, csak kérdezem. Nem tudom, emlékszünk-e, amikor elterjedtek a mobiltelefonok, meg a rúterek. Az elektroszmog, ugye, hogy milyen sugárzás van. Milyen következményekkel jár, ha tartósan ráültetnek egy hatalmas akkumulátorcsomagra, és azon kell utaznod. Ugye a belső égésű motoros autóknál elől van egy kis ilyen, nem tudom, ólom vagy milyen akkumulátor, egy 12 voltos akkumulátor, de itt rajta ülsz egy óriási pakkon. És ugye a szegedi előadáson mondták, hogy hát ez nem érdekes, mire a másik hallgató mondta, hogy az akkumulátor nem is érdekes, de az inverter az igen. Mondom, nem értek hozzá, ráültetnek egy hatalmas akkumulátor, és azon utazoló órákat. Nem tudom, még egyszer mondom, csak kérdezem. Ha minden negyedik autó, tehát körülbelül 368 millió elektromos hajtásláncú lesz, mennyibe kerül majd az elektromos áram? Hogy miért kérdezzük ezt? Hát csak azért, mert az állam garantáltan nem fog lemondani a fosszilis üzemanyagokból kieső adóbevételekről. A kiesést pótolni kell valahonnan. Tehát minden 4 autóból egy most már nem benzint vagy gázolajat fog tankolni, hanem áramot. Ugye a benzin az jövedéki adóval terhelt, ez irtózatos bevételkiesés lesz az államnak. Hogyan pótolja? Csak kérdezem. Élhetőbb lesz a városi környezet? Kevesebb autó lesz forgalomban, elsősorban a városokban? Megoldódnak a parkolási gondok? Ne felejtsük el, a villanyautó nehéz, mint a dög. Jobban igénybe veszi az utakat, hamarabb elkopik a gumi. Ugye speciális gumi kell, főleg a suvokra. Hozzájárul a közösségi közlekedés igénybevételének népszerűsítéséhez. Ugye elsősorban itt a kötött pályásokat írtam, mert az a legjobb. A környezetvédelem marketing eladása érdekében sokkal több környezeti kárt okozunk, mintha egyébként nem csinálnánk semmit. Bármilyen hihetetlen, de ma ez a helyzet. És ugye ezt már említettem, hogy véges rendszer a Föld, úgyhogy ez nem fog menni. És akkor megint Várkonyi Gábort idézném, a többség nem töltőtől töltőig szeretné élni az életét, nem akar 30 féle applikációt letölteni, és nem ott akar megállni, pihenni, ahol az autója rákényszeríti. Megint érdemes lenne elgondolkodni rajta. Tehát nem az van, hogy mit szeretnénk, vagy hogyan gondoljuk, vagy beszéljük meg. Ugye az elején említettem, hogy meg kell beszélni a problémát, hogyan tudunk úrrá lenni a problémán, stb. Nem az van, ez lesz és kész. Igen, a magyar észjárás az többször is láttuk már eltér, főleg a kővé vált testvérek észjárásától. És akkor nézzük a magyar észjárást, hogy hogyan kéne villanyautózni, vagy mit javasolnánk mi. Tegyük fel a kérdéseinket. Miért nincsenek szabványosított okos akkuegységek, melyeket szabványosított keretben elhelyezve egy minimális képzésen átesett autószerelő is ki tudna cserélni? Tényleg, miért nincsenek? Emlékszünk az Európai Unióra, amikor az okostelefonnaknál töltőt. Azt mondta, innentől kezdve USB-C-t tudott tölteni. Különben nem hozhatott forgalom. Mennyi ideig tartana? Sem eddig.
Így az autókat minimális akkukészlettel is lehetne árusítani. A szabványosított okos akkuegység beépítő kerete határozná meg a maximális hatótávot. Ha meghibásodik egy okos akkuegység, akkor azt a rendszer meg tudná kerülni, és külön ki lehetne cserélni. Én gondolom, a mai technológia színvonalon ez már nem megoldhatatlan. Az okos szóhasználat ebben az esetben azt jelenteni, hogy a jármű fedélzeti rendszere az akkumulátorral és annak használatával kapcsolatos összes információt kezelni és szolgáltatni tudja szabványos és nem hamisítható módon. Ha valaki látott már Teslát belülről, vagy annak a monitorja, mindent megmond az autó. Az egyes cellák milyen hő, mindent. Tehát ez már technológia biztos, hogy megvalósítható. Nézzük, milyen előnyökkel járna ez a magyar észjárás szerinti villanyautó gyártás. Nem kellene egyből megvenni a méregdrága teljes akupakkot. Az autó fejleszthető maradna, így a mostani árának körülbelül feléért, kétharmadáért lehetne megvásárolni. Az okos akkuegység cseréje nem lehetne drága, hiszen azt újként lehetne megvásárolni, és akár a régiekkel együtt vegyesen használni. A gyártókról leválasztódna az akkugyártás, nekik csak a kocsikkal kellene törődniük, ami így sokkal költségkímélőbb. További előnyök. A számítástechnikai programoknál alkalmazott úgynevezett felülről vagy visszafelé kompatibilitás, tehát csereszabatosság mintájára, ha újfajta akkukat dobnak piacra, azok beépíthetőek lennének a régebbi autókba is. A felülről kompatibilitás azért fontos, mert lehetővé teszi a korábban megvásárolt vagy előállított adatok és szoftverek problémamentes átvitelét az új és a régi rendszerek között konvertálás vagy adapterek nélkül. Ezt azért tartottam nagyon fontosnak ide tenni, mert nagyon sokan mondják azt ugye Elon Muskról, hogy Elon Musk nem autót gyárt a Teslánál, vagy a Tesla cég, hanem egy autóra hajazó, guruló számítógépet. Hát elképesztő szoftveres, hardveres tudás van ott, biztos vagyok benne, hogy ezt gond nélkül meg tudnák valósítani. Ezzel a megoldással lehetne úgy autót cserélni, hogy a régebbiből az okos akkuegységeket átrakják az újabbba, vagy akár egy házi energiatárolóba, ugye említettük az előbb ezt a sziget üzemmódú tárolót, vagyis nem vesznének kárba. A mobil eszközök USB-n keresztül történő töltésének egységesítéséhez hasonlóan minden gyártó ezeket lenne kénytelen használni, megszűnne az akkuverseny az autógyártók között, így ezzel jóval nehezebben befolyásolhatnák a piacot. Még vannak előnyök. Sokkal könnyebben és olcsóbban lehetne elektromos meghajtású autóhoz jutni. Saját igényekhez lehetne szabni, később bővíthető lenne. Könnyebb lenne az autócsere. Az autó árának néha a felét kitevő akkumulátort, akár külön is képezhetné adásvétel tárgyát, és másra is fel lehetne használni, például otthoni energiatárolókba. A sokkal könnyebb és jóval olcsóbb autócsere miatt végre jó áron lennének eladhatóak a használt villanyautók. Kína a villanyautópiacot jelenleg az akkumulátorgyártáson keresztül próbálja meg leuralni. Ezzel a módszerrel ezt, ha nem is lehetne azonnal megakadályozni, de nagyon meg lehetne nehezíteni. Eddig tartott az előadás, megköszönve a figyelmet, Hubert Reeves idézetével búcsúznék. Az ember a legőrültebb faj, imád egy láthatatlan Istent, közben tönkretesz egy látható természetet. Nincs tudatában annak, hogy a természet, melyet tönkretesz, az Isten, akit imád. Ennyi lett volna ez a kis gondolatébresztő előadás. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Egy különleges trilógia, ami különbözik a világ összes többi trilógiájától. Most folytatódik. A manipuláció írójától. Jön egy levél, és születik belőle egy új könyvsorozat. Amikor sárember betér a mutatványos bódéba. A varázstalanított világ. A játéktalanított világ. A titoktalanított világ.
Ő megírta, most már csak rajtad múlik minden. A jövő nem dőlt el, legalábbis véglegesen még nem. Most már tudod, mit kell tenned. Útban az aranykor felé. Segíts, hogy túléljük a vaskort, Sárember korát. Ne felejtsd, mindenki számít, te is. Legfőképpen te vagy az, aki számít. Itt és most. Kedves olvasó, most te következel. Találkozunk a könyvespolcodon.